Éppen a bevezetőt szerettük volna elkezdeni, miközben Lórinak kapása volt, úgyhogy akkor a bevezetőt majd ezután. Egy C2-es oldódó boilit tettem a horogra, egy 20 mm-est, és egy Flumino pop-upot, egy ananászost. Akkor ott folytatnám, hogy sziasztok, üdvözlök mindenkit! A mai napon ezen az áprilisi szeszélyes időszakban itt vagyunk a Harsányi Horgásztavon és az SBS Románia tesztcsapatának a vendégségében. Sziasztok, üdvözöllek, szia Lóri, szia Tamás! Hello. Az első kérdésem az lenne hozzátok, hogy kérlek mondjátok el a nézőknek, hogy miért is vagytok itt Harsányban, miért ezt a helyet választottátok? Hát azért szeretünk volna eljönni ide a Harsányba egyet tesztelni és horgászni jönni. Köszönjük szépen a helyfoglalásért, hogy sikerült rendezed nekünk ezt a helyet. Hát szeretünk volna megdönteni az egyéni rekordunkat, és kitesztelni háromféle oldódó boilit, mert Romániába csak ezekkel az oldódó boilikkal ilyen kisebb testű halakat tudtunk szákba hozni. Nem nagyon találtunk nagy testű halat, tehát ezért jöttünk el Harsányba letesztelni ezt az oldódó boilit. Tehát ez azt jelenti tulajdonképpen, hogy Romániában nem nagyon vannak olyan vizek, ahol nagy testű pontyokat lehetne horogra csalni? Így van, így van. Voltunk már egy jó pár horgászhelyen Romániában, de nem igazán sikerült, még fogjunk 20 pluszost. Itt sikerült, hál' Istennek, kettőt is fogtunk, két 20 pluszost is. Hány kilogrammosak voltak? Az egyik az 21,89-es volt, és a másik az 20,75-ös volt. Na hát gratulálok, ez nagyon szép, akkor már duplán is megdöntötted a rekordot, nagyon szép eredmény. És neked, Lóri, mit sikerült fogni? Az eddigi rekordom az 16 kg 50 deka volt, és ma éjjel sikerült a partra húzni egy 22 kg 40 dekás. Gratulálok, nagyon szép eredmény. Az egy kicsit talán megdöbbentő lehet, arra térjünk már ki egy kicsit, hogy ugye óvatosan mondom ezt, nehogy bántónak vegyétek, bántó szándéknak, hogy ugye a 16 kilós meg a 18 kilós, ugye nagyon jó horgászok vagytok, nagyon szép, nagyon sok eredménnyel. Ugye biztos, hogy a magyar horgászok egy kicsit megdöbbennek ezen, hogy még csak 16 meg 18 kilós fogtatok. Félre ne értsék a nézők is, ugye ezek a tehát amilyen neves versenyzők ugye vagytok, ahhoz képest úgymond nem olyan hatalmas rekordnak tűnik ez, hogy mi lehet ennek az oka? Hogy Romániában nem nagyon találhatunk ilyen nagyobb testű halak, inkább kisebb halak vannak, és több van belőle, többet lehet fogni, és talán ezért is jöttünk el erre a tóra, mert hallottuk, hogy nagyon szép nagy testű halak vannak, több 20 pluszos benne. Ugye mivel kevés nagy testű hal van Romániában, én azt hallottam, és erősítsétek ezt meg, hogy ez igaz-e vagy nem, hogy ennek is köszönhető a romániai pontyhorgászok sikere, hogy ők inkább abban lelik örömüket, hogy a kisebb testű halakból minél többet megfogjanak, és ugye ennek az egyik kulcsmomentuma az oldódó boili, ugye, ami jobban adja ki magából az értékes összetevőket. Erősítsetek meg ebben, hogy ez így van-e, Tomi? Igen, Zoli, ez így van, pontosan. Mi is oldódó boilit használunk itt, amiatt, hogy hamarabb kiadja magából az aromát, mert a főzött golyóból abból több minden kifő belőle, és ebből az oldódó golyóból nem fő ki belőle, és nagyon jobban intenzívebben érzik rajta az aroma. És szerencsére ez az oldódó boili több halat is horogra tudott most csalni. Mik is ezen a túrán evel a boilival horgászunk, tehát SBS alapanyagokból csináltunk mi is kétfajta golyót. Igen, meg mondjuk el a nézőknek, hogy ti vagytok az SBS romániai forgalmazók is a tavalyi évtől. Ugye akkor ez nem lesz meglepetés, hogy SBS csalikat használtok, de talán az lenne a fontosabb, hogy ebben az időszakban mit használtatok. Hát etetés szempontjából C3-as peletet és C2-es peletet kevertünk össze,
és egy kis kukoricát, fő kukoricát etetünk, boilit szórtunk bele, oldódó boilit, és avval etetünk 6 órától 7 óráig csónakkal lehetett bemenni. Közben még kint a partról szpombolunk is ugyanezt az etetést, és csalizunk C2-essel és C3-assal. Tehát nagyon szépen jönnek a halak a C2-essel, a C3-assal. Na, örülök neki. Közben lebegtetjük, megbalanszírozzuk egy kis Flumino ananászos pop-up-pal is. Jó. Bemutatnátok nekünk egy ilyen végszelléket, hogy mégis, hogy hogyan csalizzátok fel, és persze közben akkor, ha elmondasz néhány szót a végszellékedről, hogy ti mint román horgászok, hogyan használjátok ezeket. Tehát egy 60 centis Gravity Litkort használunk az SBS-től. Ez egy újdonság, ami most jelent meg az SBS-nél. Egy Discovery Hookline Phonoginort használunk, egy Grip Tip 4-es horgot, és egy elhagyó szereléket használunk. És akkor most fel fogom csalizni. Arról mondjál már, Tomi, valamit, mert ugye látjuk, hogy ez be van dippelve, hogy mibe dippelted ezt be? A saját dipjébe, a C2-esbe? Igen, saját C2-es dipbe. Tehát dippeltük be, és akkor azt vettük észre, hogy hogyha egy kicsit dippelve van a golyó, hogy több kapás jelentkezett, mint amelyik nem volt bedippelve. Aha. És akkor milyen ízesítése a Flumino pop-up? Mert azt látom, hogy Flumino pop-up. Ez egy ananászos Flumino pop-up, tehát bedugunk ide ebbe a kis kötésbe, egy kis fülbe, ebbe a fülbe egy kis stoppert, és ráhúzzuk. Jó. És lehúzzuk az ütközőt rá, és hadd lássuk a dobást. Mielőtt bedobnád, várjál már, Tomi, még annyit, hogy kérdezzek, azt mutasd meg, mert mindig általában a nézőknek vagy a horgászoknak az a két fontos kérdésük, hogy milyen távolságra rakod a csalit a horogtól. Hát én, mióta kijöttünk most a túránk során, tesztelgettem egy kicsit, hogy hosszabbra és rövidebbre, hogy tegyem, de úgy láttuk, hogy úgy volt fogós a horog, tehát ezzel a Grip Tip 4-es horoggal horgászunk, aminek örülünk, mert nem ment el róla hal, mióta kint vagyunk a túránk során, és egy olyan 4 mm-re van elengedve a horog alatt a csali. A másik fontos kérdés arra, hogy nekünk van az, hogy milyen hosszú horogelőkét használsz. Itt látom, hogy körülbelül egy ilyen, azt lehet mondani, hogy ilyen 10-12 cm, tehát mondhatni elég rövid horogelőkét. Miért ilyen rövidet használtok, ezt mondd már el még nekünk. Tehát én úgy gondolom, hogy a túránk során, mikor kiérkeztünk, a bóját letettük. A 120-130-ra van betéve a bója, oda horgászunk fel, mert úgy hallottuk, hogy onnan fentről ne jönnek a halak, hogy oda fel kell horgászni. És annak ellenére tettük ilyen rövid előkét, mert nem találtuk a zaját annyira iszaposnak, és a gabajodás miatt, hogyha nagy távolabb dobásra, hogy ne gabajodjon fel, azért tettem egy ilyen rövidebb előkét. Említetted ezt a 130 méteres távolságot is, hogyan tudjátok ezt elérni, ezt a nagy távolságot, mert azért ezt nem lehet mondani kis távolságnak. Hát igen. Innen a szereléktől van egy kónuszos dobóelőkénk, az is az SBS, tehát hamarosan meg fog jelenni. A kónuszos az ugye az, hogy vastagodik, és igen. Hát tapperednek nevezve, ez dobóelőke, és X-Tape-be Shimano botot használok a távdobás miatt, nagy dobás. Hány librások ezek? 3,5 librásak. 3,5 librás, milyen hosszú? 3,90-es. És látom 10 000-es Shimano orsó van. Igen, 10 000-es Shimano orsó horgászunk, és SBS zsinort. Masterpiece. Tehát akkor elárulhatjuk a nézőknek, hogy most itt a túra alatt tesztelitek először. Igen, most teszteljük. Nagyon meg vagyunk vele elégedve, hogy szalad le a dobról a zsinór. Igen, mert ugye az fontos, hogy az ellenállás, hogy milyen, de akkor teket maximálisan meggyőzött. Igen, nagyon igen. Örülök neki.
Ugye a Tomi meggyőző dobása után közben a háttérben csendben a csapat harmadik tagja, Tomi apukája, Gyuszi bácsi elkezdett súnyiba fárasztani. Mi újság, Gyuszi bácsi? Hogy látja, milyen hal? Jó fajta? Hát elég darabos lesz, ami azt illeti. Már ideje volt most már, mert már másfél óra hosszája nem volt kapásunk, de most már nagyon örülök, hogy én is csak képbe lépek. A fiúknak az etetésére köszönhetően most már jobban kezdenek jönni, mint eddig. Úgy látszik, hogy beért, elég hűvös idő van, de azért ezek a C és bojlik, ezek jól működnek. Na hát ez jó volt, majdnem egyszerre 2 kapás volt. Igen, ez hogy az egyik kijött, ugye? Ezután kijött az egyik, jött a másik. Hú, de örülök neki, döntöm megfele a egyik rekordomat a másik után. Úgy gondolom, hogy ez nagyobb lesz a 21-es követően, de nagyon szépen, tökéletesen akadt neki. Nagyon szép, nagyon ügyesek vagytok, fiúk, gyönyörű. Tegyük vissza, mérlegeljük le. Stílusosan kezdjük a legnagyobbal. Óvatosan. Fiúk, gyönyörű. 23 kg 11 deka. Igen, örülök neki. Újabb rekord, újabb egyéni rekord. .17.04. Hát én csak szerényen, 11 kg, 53 déka. Fú, fiúk, alig térek magamhoz ezektől a sokkoló képektől. Hát ez tényleg aztán nem minden nap. Azt tudom, hol hagytuk abba, hogy hol járunk. Tehát még egyszer, ezek gyönyörűek voltak. 23-as, 17-es, 11 és feles, hát fiúk is ezt így egyszerre 3-at egymás után. Gyerekeket, ez tényleg nem mindennapi. De én azt gondolom, hogy meg lehettek elégedve a túrával. Igen, nagyon meg vagyunk elégedve, mi is örültünk ennek a egyszeri kapásoknak. Hát azért elég szerényen fogalmazott, ami mi is örültünk életed legnagyobb, valami nyugodtan hát igen, elhiszem, hogy a kamera egy kicsit sokkal, de... Így van, nagyon örülünk neki ténylegesen. Na, ez már így van. Örülünk neki, hogy hát így be tudott jönni ez a 3 kapás egyszerre. Ez nagyon jó. Végül is döntjük a rekordunkat egyiket a másik után. Gratulálok, ügyesek vagytok, akkor úgy néz ki, hogy a C-szériás bojlik akkor működnek, és rendben van minden. Jó, hát próbáljunk visszatérni ugye akkor, ahol abba hagytuk. A nézőktől meg kérjük, hogy egy kicsit nyugodjanak meg ezektől a sokkolóképektől. Még mindig a hatása alatt vagyok. Tehát ott hagytuk abba, ha jól emlékszem rá, ugye, hogy a 130 méterre bedobtad a szereléket, aminek meg is lett az eredménye, viszont ugye mutassátok már be akkor azt, hogy hogyan tudtok ebbe a nagy szélbe 130 méterre etetni.
Jó, tehát azonnal neki is fogunk állni, ettől a sok öröm után kezdjünk el egy kicsit spumbolni is, mert úgy szoktunk etetni. Amikor fogunk 1-2-3 darab halat, akkor rögtön neki is állunk spumbolni, tudjuk megtartani azért a halakat az etetésen. És akkor ugyanúgy, mint a reggeli etetésnél, megint tesszük a kukoricát, ami egy spot juice, cranberry-s spot juice-tal van megfőzve, belocsolva. Aztán folytatjuk a C3-as oldódó boilival, 20 mm-essel, 22 maréka. A C2-es oldódó, 20 mm-es boili. És akkor teszünk még egy marékkal a C2-es pelletből. Így. És a C3-as pelletből. Jó, megkavarjuk. Jó, és akkor még egy kis halibozos peletet utoljára. 2 marékkal. Oké, megkavarjuk. És mehetünk spumbolni. Folyamatosan kapásról kapásra megyünk. Mondjuk azt nem tudom, hogy mikor fogjuk megbeszélni a dolgokat, de lehet, hogy ez izgalmasabb. Hát bízunk benne, hogy rövidesen lesz egy kis időnk. Tudom, hogy nem ezt akarom kívánni, minél több kapásotok legyen, de azért szeretnénk a nézőknek is ugye megválaszolni a kérdéseket, és hogy ők is láthassák, hogy mik azok a szerelékek, mik azok az etetési taktikák, módszerek, ugye, aminek köszönhetitek ezt a sikert, mert hát ez aztán úgy gondolom, hogy nyugodtan kimerhetjük ejteni a szánkon, hogy ez nagy siker. Ügyesek vagytok, Lóri. Hagylak párasszál nyugodtan. – 17 kg, 12 deka. Gyönyörű ez is, Lóri, nagyon ügyes vagy. Arra lennék kíváncsi, hogy milyen a fogadtatás egyébként az SBS termékeknek Romániában, hogyan ismerik. Hát igen, az SBS termékeket nem kell bemutatni a román piacon, hiszen már elég régóta Romániában is forgalom van. Szeretik a horgászok. Tavaly novembertől átvettük az SBS-t, és elindultunk vele az országba, fordítani a katalógusokat az egész országba. Azt próbáljuk megoldani, gyors postában minél hamarabb, hogy tudják megkapni a román horgászok az SBS terméket. Hát igen, ez meg ugye az árukészlet is, hogy ugye jelentős árukészlettel rendelkeztek, meg amit elmondhatunk ugye a román pontyhorgászoknak, hogy ami nagy előny, hogy ugye ti közel vagytok a mi raktárunkhoz. Igen, ezt erre akartam rátérni, hogy nem nagy távolság, és bármire van szükségük, vagy bármi esetleg nem található meg most minden nálunk, azonnal át tudunk menni, vagy azonnal meg tudjuk oldani azt, hogy egy rövid időn belül, egy 24 óra, 48 órán belül meg tudják kapni a termékeket. Foglaljuk össze akkor tulajdonképpen
túrát, ami ugye eddig volt. Mint mondtátok, ugye több mint 40 darab pontyot sikerült fogni, ma ugye ezt még megkontráztátok. Így most tulajdonképpen összefoglalhatjuk, hogy 4 darab 20 fölötti pontyot fogtatok. A legnagyobb halatok ugye 23 kg 11 dekás, hát torony magasan megdöntötted a rekordot, de szerintem Lóri, neked sincs miért szégyenkezni. Úgyhogy nagyon ügyesek voltatok. Én azt gondolom, hogy nem is nagyon húzom tovább az időtöket. Örülök, hogy itt lehettem, és még legalább a hátralévő 2 napra még legalább ilyen jó fogásokat kívánok nektek. És köszönöm nektek, fiúk, és a nézőktől akkor ezzel búcsúzunk. Köszönöm ismét, hogy velünk tartottatok, és találkozunk legközelebb is a vízparton. Jó fogás nektek, sziasztok!